Most egy nem akármilyen mérkőzést fogunk közvetíteni a Soccer City mellől. A Telesport riportere megpróbálja Cristiano Ronaldo szlalomozási rekordját megdönteni, de legalábbis megverni a két ellenfelét, akik velük egy pályán harcolnak. Itt látható a labda, amivel játszik el, és itt pedig a versenyző Soboz. De nem izgulsz, Zoli, nem izgulsz? Nem Ronaldo idejével versenyzem, a saját korlátaimat próbálom feszegetni. Sok sikert hozzá, óriási izgalmak. Jó kis bemelegítés, kis ismerkedés a labdával szemben, láthatóan jó viszonyban van Zoli a Giaculanival, a minden kapusa nem mondott el magáról, és visszaszámol a speaker. És Zoltán elindul, micsoda magyaros technikát, nem hozhatunk szégyent az országra, a Telesportra. Úgy nézem, hogy ez a verseny ez nagyon jól megy. Egyelőre Zoltán simán nyeri, és az ideje 9:87. Így vezetik a labdát Telesportnál. Nem vagyok elégedett, és a pályatolaja megtréfált néhányszor, és a magaslati levegő is. Mindent megteszek. Köszönjük Zoli, szép volt, maradj együtt!